Úr Jézus, magasztalunk Téged azért, mert a Te nevedben lehetünk együtt. A kegyelem Istene vagy Te. Az irántunk való kiérdemelhetetlen, meg nem érdemelt jó akaratnak az Isten. Köszönjük, hogy amikor Isten voltál, nem tekintetted egy zsákmánynak, hogy az Atyával egy vagy, hanem megüresítetted magad, szolgai formát vettél fel, emberekhez hasonlóvá lettél, és engedelmes voltál a halálig, a keresztfának a haláláig. Eljöttél mindannyiunkért. Magadra vetted a bűneinket, hogy megszabadíts bennünket a bűnér és a halál átkától, a megkötözöttségeinktől, a terheinktől, és újjáteremts bennünket a lélek által. És ezért a szolgálatért az Isten is felmagasztal téged, és adott neked olyan nevet, amely minden név fölött való, amelyre minden térd meghajol, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr. És mi csatlakozunk most ehhez a sereghez, és meghajtjuk a térdünket, és megvalljuk, hogy Jézus Krisztus Úr mindenek fölött. Krisztus Úr vagy az én életem fölött is. Egyedüli Isten, az én megváltóm, aki az én bűneimért halt meg, aki oda szegezte a keresztfára az ellenem szóló vádiratot, és eltörölte azt az útból, aki szétszakította a kárpitot előttem is, hogy szabad utat engedjen a kegyelem királyi székéhez, ahol lehetek most is, és jöhetek az Istenhez, hogy segítséget találjak a szükség idején. Mindenható Isten, kegyelemnek az Istene, szent, igazságos, szerető és kegyelmes, megbocsátó Isten. Szükségem van rád. Ma is. Köszönöm, hogy Te ezt jól láttad. És megadtál mindent azért, hogy én most itt lehessek. És nem csak én, hanem mindannyian. Szent hely ez a hely. És leadjuk a sarunkat. És leborulunk előtted, hogy imádjunk téged, az egyedül méltót. Szólíts meg bennünket a mi alázatunkba. Aki megalázza magát, az felmagasztaltatik. De aki felmagasztalja magát, az megaláztatik. Istenem, mi alázattal vagyunk előtted. Szükségben vagyunk előtted. És hívunk téged, Szentlélek Isten, szolgálj felénk a te kegyelmedből, az ige által is. Ámen. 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 Foglaljunk helyet. Ugye már lassan dél van, de hadd köszöntselek benneteket mégis így, hogy jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Örülök, hogy itt vagytok. Ma reggel ki volt az, aki benézett a tükörbe? És? Isten gyermeke vagyok. Köszönöm szépen, erre voltam kíváncsi. Mit mondtatok magatoknak? Nagyszerű volt itt az egyik bizonságtételt így hallani, hogy így kezdődött, hogy ez és ez vagyok, Isten gyermeke. Emlékeztek rá? Varga Gyuri vagyok, Isten gyermeke. Ezzel a magabiztossággal köszöntelek benneteket, és ezzel a magabiztossággal lehetek ti is itt, de nem csak most, nem csak itt ezen a konferencián, hanem az igazi teszt az holnap lesz. Ugye Efraim most itt lenne, és szívem szerint majdnem felugrottam itt, amikor ő elmondta a bizonyságtételét, és elénekeltük ezt az éneket, megölelnének Efraim. Köszönöm, hogy megajándékoztál bennünket, és mindannyiótoknak, akik kiálltatok és elmondtátok a bizonyságtételeteket, vagy szolgáltatok bármilyen módon, és az Isten áldjon meg benneteket. Krisztus testének ez az egyik csodája, hogy épülünk egymás hite által. Épülünk egymás hite által, hogy aztán, amikor jönnek a próbák az életünkbe, akkor mi is meg tudjunk majd állni. Igazából a próbatételekben mutatkozik meg a mi hitünknek a valósága, a mi hitünknek az ereje. És a legszívesebben azt élnénk meg keresztény emberként, hogy egy ilyen problémamentes életet fogunk kapni az Istentől. És hajlamosak vagyunk úgy gondolni rá, hogy beleálmodjuk az Istent a saját álmainkba. Hogy megvannak a mi saját elképzeléseink az életről, és fiatal korban van az ideje annak, hogy ezek az álmok megfogalmazódjanak ebben a korban, amiben ti vagytok, de hajlamosak vagyunk úgy gondolni az Istenre, hogy az Istennel egy csodálatos partnert kaptunk, akit ha beleálmodunk a saját életünkbe, akkor az arról fog szólni, amiről szeretnénk, hogy mi szóljon. Egy kicsit olyan ez, mint amikor az elefánt és az egér megy át a hídon,
És akkor úgy elkezd a híd remegni, és az egérke odaszól az elefántnak, hogy hallod, hogy dübörgünk? De hát az Isten nem erről szól. Az Isten követés az nem erről szól. Nem mi álmodjuk bele az Istent a saját álmainkba, hanem az Isten megtanít bennünket arra, hogy az ő álmait álmodjuk, és beleálmodjunk magunkat ezekbe az Isten szerinti álmodba. Ezen a nyáron, az elmúlt nyáron egy gyülekezetünknek az ifjúsági tábora, aminek nagyon örülünk, hogy van egyáltalán, mert egy fiatal gyülekezet vagyunk, mindössze a 12. évét éli ez a gyülekezet, és amikor elindult, akkor összesen 10 felnőtt tagja volt, hogy 8 ilyen lábon körül szaladgáló kisember, és az Isten kegyelméből most arra több mint 60 tagja van ennek a gyülekezetnek. Ugye 30-40 tagú ifjúságunk van ezen kívül, és nagyon örülünk annak, hogy az Isten kegyelméből növekszik ez a gyülekezet. Ez a tábor, ez az ifjúsági tábor erről szólt, ez volt a címe, álmodni Isten álmait. Álmodni Isten álmait. Ahhoz, hogy hasznosan tudjunk élni, kell, hogy legyenek Istentől kapott álmaink. Kell, hogy legyen megértés bennünk arról, hogy az Isten mit szeretne, és ebben hol van nekünk a helyünk. És tudjátok, nekünk, a fiataloknak, de nem annyira fiataloknak, mint ti, mert én azt gondolom, hogy összesen 2 típusú ember van, vannak a fiatalok, meg a nagyon fiatalok. Én meg a fiatal, ti vagytok a nagyon fiatalok. Nem sokára ti is fiatalok lesztek. Tehát nekünk, az előttetek lévő generációnak az egyik feladata az, hogy megtanítsunk benneteket álmodni. Nem álmodozni, hanem álmodni. Hogy megtanítsunk benneteket álmodni az Isten álmait. Hogy megtanítsunk benneteket arra, hogy hogyan gondolhatok magatokra ennek a mindenható, minden hatalom Istenének a tervein belül. Hogy legyen megértésetek erről, és legyen egy megértésetek arról, hogy az Isten honnan, hova akar vinni benneteket, és mire akar használni. Olyan sokszor mondjuk, itt az imaházon belül, vagy bármelyik imaházon belül, olyan sokszor mondjuk azt, hogy milyen nagy az Úr, milyen hatalmas ő, milyen nagy dolgokat tett. A Biblia órákban kicsikortól kezdve tanítjuk az Úr nagy tetteit. De az az igazság, hogy a legtöbbször milyen időben beszélünk mi az Úrról, meg az Úr nagy tetteiről. Múlt időben. Nem jelen időben. Legkevésbé jövő időben. Legkevésbé úgy, hogy az Isten milyen dolgokat fog csinálni hitünk szerint. Az Istentől kapott hit szerint, az Istentől kapott álom szerint. Mit fog csinálni? És ezért nem nagyon tudjuk oda tenni magunkat bele. Ott lesztek holnap az iskolában. Azok között, az emberek között, akiket ott hagytatok pénteken. Mi lesz a különbség benne a pénteki énethez képest? Mentek vissza a munkahelyre. Ugyanazokkal a kihívásokkal fogtok találkozni. Ugyanazzal a kiállhatatlan főnökkel, ugyanazokkal a karrierista munkatársakkal. Mi a különbség benned ennek a hétvégének az eredményeképpen? Mi az az álom, amit hazaviszel magaddal, amire azt fogod mondani, hogy jövő időben az Isten el fogja végezni? Bennem is, meg rajtam keresztül is. Ha nem lesz ilyen, akkor ez a hétvége egy nagyon kellemes, késő őszi zilahi hétvége. Szép az idő, úgy hívják felénk, hogy vénasszonyok nyara. És akkor ilyen vénasszonyos nyarás. Zilahi hétvége emlékké nem esedik mindaz, ami ott itt volt, és majd fogjátok mesélni öregkorotokba a gyerekeiteknek és az unokáitoknak, én annak idején Zihagba, jaj, de szép is volt. És akkor az unokád vissza fog kérdezni majd, hogy és nagyapa meg nagyanya, mi lett más azért, mert te ott voltál? És akkor öreg létünkre majd azt fogjuk mondani, hogy drágám, én arra már nem emlékszem. Mert nem lettek belőle álmok, és az álmokból nem lett életvalóság. Még nem voltam hívő, tegnap elmeséltem az a rövid bizonyságtételemet, elvégeztem a gimnáziumot, felvettek az egyetemre, és jött a katonaság. Egy évre el kellett menni a katonaságba. És a meggyőződéses ateista helyén volt mindjárt ott, amikor túl volt az első időszakon, az első 6 hónapon, és jól végezte a dolgát, mert a szüleik tisztességgel neveltek fel, hogy fiam, hogy csinálsz valamit, akkor jól csináld. Úgyhogy jó géppuskás voltam, jól csináltam a dolgomat. Úgyhogy jött a következő újonc csapat, és az újonc kiképzésnél beosztottak engem
újonc század KISZ titkárnak. Ez a KISZ, ez a Kommunista Ifjúsági Szövetségnek a rövidítése volt. Én voltam az újonc század KISZ titkár. És hát büszke is voltam magamra. Beraktak egy irodába az újonc század írnok mellé. Ez az újonc század írnok egy teológus hallgató volt. Egy hívő ember volt. És ahogy én ezt mondtam tegnap, meg volt az én elképzelésem arra, hogy a hívők azok se értelmének, se érzelmének, se akaratilag nem tartoznak úgy igazából fő, hanem ilyen, ha nem maradt más nekik csak a hit. Na, ez a Gyuri, őt is így hívták történetesen, Maros Gyurinak hívták ezt a fiatalembert, ez egy roppant intelligens fiú volt. Azt is mondhatnám, hogy az egyik legértelmesebb, legintelligensebb fiatalember volt, akivel én azodáig találkoztam, és nem passzolt bele az én elképzelésembe. Semmilyen értelemben. És annyira piszkált ez, hogy megkérdeztem tőle. Mondták, hogy Gyuri, te egy olyan értelmes fiúra vagy. Hogy lehet az, hogy papnak készülsz? És akkor mondod nekem valamit Gyuri válaszként, ami a mai napig itt van előttem, és hordozom magamba. Azt mondta, nagyon komolyan vette a kérdésemet, azt mondta, hogy ide figyelj Gyuri, én végig gondoltam az életet. És azt láttam, hogy akármit fogok csinálni, akármilyen pályát választok, én valakinek, vagy valaminek a szolgája leszek. És ha már ennek így kell lennie, akkor van bennem annyi büszkeség, hogy a legnagyobb urat akarom szolgálni. Mekkora válasz? Mekkora válasz? A legnagyobb urat. Az Isten, a mi Istenünk a leghatalmasabb Isten. Az egyetlen élő igaz Isten, ugye? Kicsit több meggyőződés, egyetértés esetleg. Ugye? Igen, ezt valljuk. És tessék is vallani, mert ezt mondja az ige is, meg ezt éljük meg. A leghatalmasabb Isten az Ószövetségben is, az Új Szövetségben is, az egyház történetben, ezekben a friss bizonyságtételekben, mindben ez jön át. Legyen már annyi büszkeség bennünk. Hogyha szolgának kell lenni, akkor a legnagyobb Úr szolgái akarunk lenni minden értelemben. Minden értelemben, akit az Isten ott és akkor tud használni, ahova és amikor helyezett bennünket. Érdről jöttem. Érd Budapesttől délre van, egy 65-70 ezer lakosú város, úgy szokták hívni sokáig, hogy Közép-Európa vagy Európa legnagyobb faluja, mert az emberek 95%-a családi házakban él, hatalmas területen van elterjedve ez a város. A mai napig évente körülbelül 1000 emberrel bővül a lakosság, egy beköltöző város. Az emberek azért jönnek oda, hogy munkalehetőséget keressenek Pesten, és akkor ott élnek. Nagyon sok gyökértelen ember van. Kevés kapcsolata van az embereknek. Szanaszét élik az életüket, napról napra ingáznak, mint ahogy az országban általában itt is igaz, hogy nagyon sok probléma van, nagyon sok szükség van, nagyon sok elvált család van, tönkrement család van, nagyon sok olyan gyermek van, aki úgy nő fel, hogy nem lesz egészséges megértése arról, hogy mit is jelent fiúnak lenni, vagy lánynak lenni, aztán férfivá vagy nővé érni, lovaggá, hercegnővé, ahogy erről beszéltünk. Vannak gyülekezetek Érden, de nem olyan régen készítettek egy felmérést, ami azt mutatta, hogy az összes gyülekezetben, 11 néhány gyülekezet van ebben a városban, az összes gyülekezetben vasárnaponként körülbelül 1000 ember megy el. És az Isten odarakott egy gyülekezetet bennünk is, és ebben odarakott engem is. Hogy valamit elvégezzen, ami még nincs elvégezve. Kedves fiatalok, Érddel kapcsolatban szükségem lenne 300 emberre, aki eljön segíteni, megnyerni ezt a várost Krisztusnak. Szükségem lenne 300 emberre. 2, 3, 5, 6. Mondom 300. Kellene 300 ember. Mondom, kellene 300 ember. Jelentkezőket kérek. És tudjátok, azokban a gyülekezetekben, azokon a településeken, ahonnan jöttetek, ott is kellene 300 ember. És tudjátok, mi a helyzet? Körülbelül ilyen arányban emelik fel ott is a kezeket.
Körülbelül ilyen arányban emelik fel ott is a kezeket. És érezzük ennek a feszültségét. Hogy valljuk, hogy a mi Istenünk a legnagyobb. Hogy valljuk, hogy az Isten csodatevő Isten. Hogy valljuk, hogy az Isten olyan Isten, aki embereket, és közösségeket, és településeket, és országokat, és nemzeteket tud megváltoztatni, és amikor elhangzik az, hogy de ehhez kellene 300 ember. És lát a világ bennünket, és tudjátok, mit mond a világ? Nietzsche, a filozófus fogalmazta meg. Hát ahogy nézzük benneteket, úgy néz ki, hogy Isten halott. Múlt ideje van csak az Istennek. Nincs se jelen ideje, se jövő ideje. Egy kis humorit beszúrva, egyszer egy graffitiban megjelent ez, hogy Isten halott, aláírás Nietzsche. Pár nap múlva ott volt egy másik graffiti, Nietzsche halott, aláírás Isten. Mert nem halt meg az Isten. Mi aludtunk be. Mi aludtunk be. És ti, akik a jövő vagytok, nagyon nem mindegy, hogy alvók lesztek, vagy álmodók lesztek. Nem álmodozók, hanem álmodók. Hogy alvó emberek lesztek, akik elücsörögtök a padokba, elvagytok, ahogy elvagytok, vagy álmodók lesztek, akik nagy álmokat álmodnak, mert hiszik, hogy az Isten nagy, és elhiszik, hogy ezekben a nagy álmokban nekik helyük van. 2 Krónika 16:9-ben ezt lehet olvasni, mert az Úr szemei forognak az egész földön, hogy hatalmát megmutassa azokhoz, akik ő hozzá teljes szívvel ragaszkodnak. Az Isten ma is keresi azokat az embereket, akik teljes szívvel ragaszkodnak hozzá, és ezért ezeken az embereken keresztül meg tudja mutatni a hatalmát ebben a világban. Hogy miért ezt választotta az Isten? Ez az ő titka. Annyiféleképpen meg tudná mutatni a hatalmát. Annyiféleképpen. Felírhatná az égre, neoluxra, felsprézni, graffitit csinálhatna, megszólalhatnának a kövek. Az interneten egy ilyen törölhetetlen üzenetet küldhetne mindenkinek. Azt csinálna, amit akarna, de úgy döntött, hogy embereken keresztül akarja megmutatni az ő hatalmát. Keresi ezeket az embereket. Majd olyan történetet szeretnék veletek átnézni, amelyik egy ilyen embernek a történet, egy ilyen megszólításnak a története, és ezen keresztül annak a megértése, hogy hogyan lehet belőled egy a 300-ból. Hogyan lehetsz tagja egy olyan csapatnak, akiken keresztül az Isten nagy dolgokat tud véghez vinni, nagy álmokat tud valóra váltani. A történet a Bírák könyvében található, Gedeonnak a története, Bírák könyve 6.-7. fejezetében lehet részletesen olvasni erről. Nem fogom most felolvasni ezt az egészet, csak utalni fogok erre a történetre, és ezen keresztül szeretnék néhány komoly következtetést levonni, hogy aztán ezzel tudjuk elindulni haza. Izrael mindjárt rabságában van, a 6. fejezetnek az első verseiben lehet erről mindjárt olvasni. Innen indul a történet. Ebben a rabságban a Bírák könyve egyébként egy nagyon sajátos 12 ciklust mutat meg, ebben most nem megyünk bele, házi feladat elolvassátok, vizsga a jövő vasárnap lesz majd gyülekezeti órán. Ez csak vicc volt. De az nem, hogy olvassátok el. Az nem. Tehát rabságban van ez a nép, az a nép, amit az Isten nem arra szánt, hogy rabságban legyen, hanem arra szánt, hogy az ő dicsőségének a hordozója legyen. És tudjátok, az Istent erre teremtette az ember. De ha körülnézünk ebbe a világban, a legtöbb ember rabságban él. A körülöttetek élő emberek legnagyobb része rabságban él. Rabja vagy a kényszereknek, vagy a körülményeknek, vagy különböző fajta megkötözöttségeknek. És ez a rabság azt jelenti, hogy a lehetőségeiket és a méltóságukat is jelentős mértékben megtépázta az a valóság, amiben élnek. Nem ez a normális állapot. Nem ez a normális állapot. Nem azt szánta az Isten az embernek, hogy nyomorúságban éljen. Nem azt szánta az Isten az embernek, hogy megkötözöttségekben legyen, hogy függőségekben éljen. Nem azt szánta, hogy az egyik ember összetörje a másiknak az életét. Nem azt szánta, hogy az apák megbotránkoztassák a fiaikat, vagy ott hagyják őket úgy, ahogy van, mindenféle következmény nélkül, vagy felelősség nélkül. És folytathatnám, hogy hány dologban látszik az, hogy az Isten nem ezt szánta az embernek. De ebben élnek.
segítségért kiáltottak, ez a nép segítségért kiáltottak, és Istennek a válasza erre a segítségért kiáltásra Gedeon volt. Gedeon volt. A 6. részben, ezt olvassuk a 6. rész első pár versében, illetve a 34. 35. versében, hogy Gedeon, amikor megértette, hogy az Isten őt akarja használni, akkor megfújta a kürtöt. Megfújta a kürtöt. Ekkor az Úr felruházta lelkével Gedeont, az pedig megfújta a kürtöt, hadba szólította Abiézer nemzetségét. Aztán követeket küldött egész Manasséba, az is hadba vonult vele, követeket küldött Ásérba, Zebulonba, meg Naftáliba, és azok is felvonultak az ellenséggel szembe. Megszólalt ez a harcba hívó kürt. És tudjátok, mit jelentett ez a hívás? Mit jelentett az, amikor ez a kürt megszólalt? Azt jelentette, hogy itt az ideje annak, hogy hadba vonuljunk az ellenséggel szembe. Itt az ideje. De azt is jelentette, hogy megjött a válasz az Istentől. Megjött a válasz, de nekem is válaszolnom kell. Nekem is reagálnom kell. Tudjátok, hány imádságot hallok? Nagyon sok felé járok, nagyon sok gyülekezetben. És itt is, ezen a hétvégén is. Hány imádságot hallok, hogy Uram, gyere! Uram, segíts! Uram, hoz változást! És hányan vesszük észre, hogy az Isten már adott választ? Hajlamosak vagyunk úgy imádkozni, hogy eleve nem kalkuláljuk be, hogy az Isten válaszolni fog. Nem számolunk vele. Nem számolunk vele. Nem számolunk azzal, hogy amikor imádkozunk azért, hogy Uram, küldj munkásokat az aratásba, akkor mi lenne, ha az Isten azt mondaná, hogy drágám, te vagy a válasz. Ezen a részen ülnek a válaszok. Én meg itt ülök. Hogy te vagy az, akin keresztül az Isten cselekedni fog. Számolsz ezzel. Imádkozzatok. Buzgón imádkozzatok, kitartón imádkozzatok, lelkesen imádkozzatok, hogy az Isten hozzon változást embereknek az életébe, közösségeknek az életébe. De számoljatok azzal, hogy ti is lehettek a válasz. Hogy ti is lehettek az, akit az Isten meg akar mozdítani és használni akar. Mert az Isten embereket keres. Az Isten embereket keres, mert vannak olyan szükségletek, amiket az Isten embereken keresztül fog betölteni majd más embereknek az életébe. Mi az, amit értenünk kell ahhoz, hogy mi is válaszok lehessünk, hogy olyan emberek lehessünk, akiket az Isten használni kell. Mi az, ami használni tud? Mi az, aminek igaznak kell lenni ránk? Olyan ember válhat válasszá az Istennek az ügyében, a missziónak az ügyében, akinek nyitott a szeme. Nyitott a szeme a körülötte lévő világra, és meglátja benne a szükségeket. És meg kell tanulni nézni is, meg kell tanulni látni is. Tudjátok, a ti generációnatoknak az az egyik legnagyobb veszélyforrás, hogy a ti nézésetek meg látásotok egy pár incses képernyőre korlátozódik. Nem tanultok meg nézni. És nem tanultok meg látni. Csak azt a valóságot érzékelitek, amit ez a pár incs oda tesz elétek. És elhiszitek, hogy ez a valóság, ez az egyik legnagyobb hazugság a modern világnak, a modern korunknak. Nem ez a valóság. Ha kíváncsi vagy a valóságra, kapcsold le, és menj ki az utcára, és sétáld végig az összes utcáját a településednek. Mikor sétáltál utoljára, hogy észrevegyél szükségeket, hogy észrevegyél embereket, hogy észrevedd azt a valóságot, amiben élsz. Mikor mentél ki utoljára így az utcára, hogy most nézni fogok, hogy láthassad. Tessék elindulni, tessék fölállni, tessék kimenni, és nézni. Tessék bemenni az iskolába, leülni, és figyelni a szülőket, meg a gyerekeket, és figyelni a beszélgetéseket. Döbbenetes, mit fogtok látni. Hogy mennyire fog látszani, hogy miben élnek az emberek, hogy hogyan gondolkodnak. Tessék kimenni a buszmegállóba, és lekésni az első, amint hagyni elmenni az első busz, a másodikat, meg a harmadikat. Menj ki annyival előbb, hogy azért te odaérj a munkahelyre, meg az iskolába, de csak figyeld az embereket.
Nézd az arcukat. Mi van ráírva? Mit tükröz a szemük? Miről beszélgetnek? Mit mutat a testtartásuk? Hogy értsd meg azokat, akik között vagy. Hogy lásd meg az ő szükségleteiket. Hogy hogyan viszonyul apa a gyermekéhez, ha egyáltalán viszonyul hozzá. Hogy mit mond a gyerek a szülőnek. Hogy miről beszélgetnek az osztálytársak egymással. Ne bújjatok bele abba a pálincsbe. Nyissátok ki a szemeteket arra a valóságra, amiben éltek. Mert soha nem fogjátok látni. És az, hogy az emberek szükségben vannak, az egy teória lesz. De nem fogjátok érzékelni azt, hogyha nem vagytok ott. Még egész fiatal voltam, de ez ilyen megmaradt emlék volt bennem. Én gimnazista voltam, strandőr voltam a faluban, ott folyik a Mosonyi Duna. És az egyik ilyen kedvenc képem, ami mottója például a szülő-gyerek viszonynak, az az volt, kisrác szalad be, én voltam strandőr, nem B-vacs, mert akkor nem volt B-vacs, csak strandőr voltam, és szaladt be a gyerek a vízbe, fürödni, az anyja meg utána kiabált, hogy fiam, belefulladsz, agyonverlek. Megtanulni nézni. De nem csak nézni, hanem hallani is. Hallani. Meghallani azokat a kiáltásokat, amit az emberek mondanak. Tudjátok, mennyi kétségbeesés van az emberek sóhajában? Mennyi kétségbeesés van? Mennyi reménytelenség van abban? De az, hogy te meghalld az embereknek a sóhaját, ahhoz egy kicsit el kell feledkezni a saját szükségleteidről. Ahhoz egy kicsit nem arról kell gondolkodni, hogy mi van a te világodban, hanem arra figyelni, hogy mi van a másik világában. Nyitott szem, nyitott fül és nyitott szív kell hozzá, hogy te válasz lehess az Isten imádságaira, és ez a nyitott szív, ez azt jelenti, hogy elhiszed magadról, hogy lehetsz az, akit az Isten használ. Elhiszed magadról. És ez a bizonyos jó reggelt, Varga Gyuri vagyok, az Isten gyermeke, ez csak akkor fog valóságá válni, hogyha te el tudod hinni önmagadról, hogy az Isten kezében lehetsz olyan, akin keresztül, akár ha csak egy embernek az életébe is, de változás jöhet. Egy nagyon klassz történetet olvastam ezzel kapcsolatban, hadd osszam meg veletek. Talán hallottatok már a Vendéglób nevű vitorlás versenyről, ami a vitorlások között a csúcsot jelenti. Ez az a verseny, amelyiken egy ember egy hajóval teljesen önállóan, megállás nélkül, mint egy 4-5 hónapos úttal körbe vitorlázza a Földet. Tehát ez a csúcs. Ha valaki hallotta Fanándornak a nevét, vagy a vitorlásoknak a nevét, akkor ő ebben a kategóriában vált híressé. Ez a történet ezen a vitorlás versenyen történt meg, egy angol úriember, Pete Gassnak hívták, valahol éppen Ausztráliában, Ausztrália és az Antarktisz környékén hajózott, hideg, jeges vizeken, nehéz körülmények között, 20 csomós északi szél fújt, ez nem azt jelenti, hogy egy csomó szél fújt, hanem azt jelenti, hogy nagyon nagy volt a szél, ez olyan kb. 40 km/h sebességű szelet jelent, vitorlázásban ez a határ, többé-kevésbé, amiben még lehet hajózni, és egyszer csak mindezek között a eleve nehéz körülmények között még egy vihar rápakolt erre, 2 emeletnyi hullámok csapkodtak a háborgó tengeren, és ezzel kezdett megküzdenie ennek a Pete Gass nevű vitorlásnak, és közben azon gondolkodott, hogy eddig ezen a versenyen ketten vesztették az életüket, valószínű lesz a harmadik. Valószínű, ő lesz a harmadik. És amikor küzdött ott az elemekkel, egy pittyenés hallatszott a rádióján, és üzenet érkezett hozzá, ami így szólt: Rafael bajba került, tudnál segíteni? Hát ki volt ez a Rafael? Ez egy francia ember volt, tehát eleve egy angol, egy francia, ugye egy hajóban elképzelhetetlen. Egy érdekes ember, ő is hajós volt, és szeretett volna elindulni ezen a versenyen, de lekéste az indulást, azért elindult, úgynevezett kalóz részvevője volt ennek a versenynek, vagyis teljesítheti a versenyt, de nem ismerik el neki azt, hogy ő is benne volt. És ez az ember indult bajba, vagy került bajba, felborult a hajója viharban, és a híváskor, amikor ez a vészjelzés megtalálta Pete-et, akkor körülbelül olyan 300 kilométernyi távolságra volt a két hajó egymástól.
pontosan széllel szembe Pete-hez képest. Van ez a 60-70 csomós szél, ez a vihar, amiben Pete van, itt van Rafael, másik oldalon, egy 300 km-re tőle, és Rafael felül fúj a szél. És akkor megkérdezik Pete-től, hogy Pete, tudnál segíteni Rafaelnek? Akivel soha nem találkozott. Nem tudja, hogy kicsoda. Embertelen körülmények között van önmaga is, akivel nem beszél közös nyelvet. Ráadásul francia. Pete kezdte feldolgozni a helyzetet, és gondolom olyan gondolatok voltak a fejében, hogy hát mi közön van nekem ehhez az emberhez, miért nem segít rajta valaki a parti őrségtől. Hát lehet, hogy ezt ti is felvetettétek ezt a kérdést. Annyit tudni kell, hogy 2200 km-re voltak a legközelebbi szárazföldtől, ekkora távolságot helikopterrel nem lehet megtenni, semmilyen más repülőeszköz pedig nem alkalmas arra, hogy egy viharos tengeren leszálljon és segítsen. Tehát az egyetlen lehetőségük az volt, hogy megtalálják a Rafael hajójához, a bajba jutott hajóhoz lévő legközelebbi hajót, és tőle kérjenek segítséget. Lehet, hogy eszébe jutott Pete-nek az is, hogy otthon várja a felesége és a 3 gyereke, és ha most ő kockára teszi az életét ezért a franciáért, akkor lehet, hogy mind a ketten meg fognak halni. Ezzel együtt tudjátok, mit csinált Pete, amikor meghallotta ezt a segélykiáltást? Úgy döntött, hogy el fog indulni Rafael segítségére. Kiment a fedélzetre, beállította a hajót, és mintha falnak ütközött volna, mert ez az erős szél innentől kezdve szembefújt. Innentől kezdve szembefújt. Szinte lehetetlenség volt akár elindulni. Ilyen szembeszeles helyzetben, aki valaha is vitorlázott, az tudja, hogy egyetlen lehetőség van arra, hogy haladni lehessen, ez pedig az úgynevezett cikcakkozás. Ez azt jelenti, hogy a szembeszéllel óriási távolságokat kell megtenni az egyik irányba, aztán majd átmenni a másik irányba, és így ezzel a cikcakkozással lehet szembeszélbe haladni, ami nagy távolságot jelent, és nagyon-nagyon nagy fáradtságot jelent. De Pete vállalta ezt. Másfél napot vitorlázott. Csak azért, hogy elérje Rafaelt, és megtalálta. És megtalálta. Olyan helyzetben, amikor a szemei már összeragadtak a sótól, amikor a ruhái már teljesen átáztak, ő maga már teljesen átfázott, szinte kiszáradt. A hajója már elsüllyedt, egy kis mentőcsónakban kuporgott Rafael. Nem tudott felállni, nem tudott kiegyenesedni, azt lehet mondani, hogy az utolsó pillanatban érkezett hozzá Pete. De megérkezett. De megérkezett azért, mert hajlandó volt vállalni ezt egy másik emberért. Mert Pete elhitte, hogy ő az egyetlen, aki tud segíteni ezen a bajba jutott Rafaelen. Megmentette az életét, utána 2 hétig gondozta a saját hajóján. Faxon kapta az üzeneteket egy orvostól, hogy mit kell csinálni egy ilyen állapotban lévő emberrel. Ekkorra értek el egy olyan szigetre, ahol ki tudta tenni. Aztán Pete megfordult, és folytatta a versenyt. Ment tovább. A 15 induló közül ő lett az 5. Az is nagy teljesítmény, hogyha valaki egyáltalán befejezi ezt a versenyt. Ő azonban még ezek után is 5-ként futott be. Nem sokkal később megkapta Pete Franciaország legmagasabb kitüntetését, a becsületrendet. És pár hónappal később ő volt Rafael násznagya. Életre szóló barátságot kötöttek egymással. Pete-ből olyan ember lett, akit lehetett használni, olyan ember volt, akit lehetett használni egy másik ember megmentésére. Mert nyitva volt a szeme, mert nyitva volt a füle, és mert nyitva volt a szíve. Amikor Gedeon megfújta a kürtöt, akkor rajta keresztül az Isten ilyen embereket hívott. Olyan embereket hívott, akik hajlandók otthagyni azt a valóságot, amiben élnek, és elmenni, hogy segítsenek másokon, hogy mások ügyében eszközök legyenek az Isten kezében. Az, aki elment, az nagyon sok mindent otthagyott. Otthagyta a családját, otthagyta a megélhetését, otthagyta a munkákat a mezőkön, otthagyott egy csomó dolgot,
és vállalta azt, hogy akár az életét is kockára fogja tenni, hogy az Isten szabadulást tudjon hozni. Hitből mentek el. Elhitték, hogy eszközök lesznek az Isten kezébe, és aki elment, az hadba vonult. Az onnantól kezdve nem úgy élt, mint ahogy azodáig élt. Nem úgy gondolkodott, ahogy azodáig gondolkodott. Nem azok szerint, a szabályok szerint élte az életét, ahogy addig élte az életét, hanem felvonult az ellenséggel szemben. Állandóan látta azt, hogy ő miért van ott. Tudjátok, ahhoz, hogy mi Isten katonái legyünk, nekünk is ilyenekké kell válni. El kell hinni magunkról, és ott kell hagyni bizonyos dolgokat, amik lehet, hogy részei a normális életünknek, és állandóan abba kell élnünk, hogy az akár az életünket is kockáztatjuk az ügy érdekében, amire az Isten hívott bennünket. A fiaimat tanítom erre. Tanítom erre, hogy mit jelent az Isten szolgájának lenni. És az egyik dolog, amit meg kell tanítani egy katonának az, hogyha kimész a frontra, ott lőni fognak. Ott lőni fognak. Ez annyira igaz, hogyha olyan helyen vagy, ahol nem lőnek, akkor vagy nem vagy katona, vagy rossz helyen vagy. Ez egy természetes dolog, hogy oda megyünk. Felsorolásban néhány törzs meg volt nevezve, körülbelül a hatrafogható férfiaknak a száma ezekben a törzsekben akkoriban 200 000 volt. Tudjátok, hányan válaszoltak? Hányan mentek el? 32 000. 32 000 ember volt. A 200 000 potenciális katonából 32 000 volt, aki elment erre a hívásra. Kis matematikával ez 16%. Ez 16%. Különféle statisztikák azt mutatják, hogy a gyülekezeteinkben otthon a szolgálatoknak és a missziónak a feladatát, terhét a gyülekezeti tagoknak kevesebb, mint 20%-a végzi. A többiek ott vannak, de nem vesznek részt. Statisztikai alapon közületek kevesebb, mint 20% fog valamit csinálni, amikor hazamentek ebből a konferenciából. Statisztikai alapon. És akkor az ember elkezd számolni, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pont én vagyok a 9, akkor nekem valamit kell csinálni. A többiek meg azt mondják, hogy én meg nem. Statisztikai alapon. De ma dönthetsz, hogy te nem a 80%-hoz fogsz tartozni, aki nem csinál majd semmit, hanem a 20%-hoz. És kedveseim, hazudtoljuk már meg a statisztikákat, jó? Legyen már az, hogy ebből a 900 fiatalból nem 180 fog valamit csinálni otthon, hanem 900. Hanem 900. Mert ezen a hétvégén elhittétek, hogy az Isten tud is, meg akar is használni benneteket az ő álmaiban. Az ő álmaiban. Hát van 32 000 emberünk, körülbelül ennyi indult el, hogy azt mondom, és hogyha a Bírák 8-10-ben olvasgattuk, akkor rá fogtok jönni, hogy az ellenség ezzel szemben 135 000 volt. Megint egy kis matematika, ez azt jelenti, hogy úgy durván 1:4 az arány. Tehát minden izraeli katonára 4 ellenség jut, de hát az ember ezt még úgy elkezdi, összerakja magába, hogy ez azt jelenti, hogy ha az ellenség hajlandó együttműködni velünk, akkor egy van előttem, egy van mögöttem, egy van a jobbomon, egy van a balomon, akkor fogom a kardomat, és akkor mint a filmekben. Ennyi az egész. Ehhez nagyon komoly együttműködés kell az ellenség részéről. Hogy ezt meg lehessen csinálni, de legalább el tudjuk képzelni. Hogy akkor ezt így meg lehet csinálni, és akkor ebben a helyzetben az Isten teljesen váratlanul létszámcsökkentést kezdeményez. És a következőt mondja, a Bírák 7-ben lehet ezt olvasni, ezt mondja az Úr Gedeonnak, sok ez a nép. 1:4 az nem jó arány, háborúban nem jó arány. És az Isten azt mondja, hogy sok ez a nép. Sok az a nép, amely veled van, nem adhatom a kezükbe mindjárt.
Különben még így fog dicsekedni Izrael velem szemben, az én kezem szabadított meg engem. Most azért hirdes ki ezt a nép füle hallatára, aki fél és retteg, az térjen vissza, távozzék a Gileád hegyéről. Erre visszatért a hadinépből 22 000 ember, és csak 10 000 ember maradt ott. Az Isten azt mondja, hogy sok ez. És ad egy nagyon érdekes szűrőt. Egy nagyon érdekes szűrőt, hogy is hangzott ez a szűrő? Hogy menjen haza az, aki fél és retteg. Tudjátok, nagyon sokan, 22 000 voltak, akik testben ott voltak a seregben, de lélekben nem. Mert a lelkükben nem a hit, és nem a reménység, és nem a tenni akarás volt, és nem az a bizonyosság volt, hogy az Isten meg tudja ezt csinálni, hanem a lelkükben félelem és rettegés volt. És közöttetek itt ma reggel nem kevesen vannak, akik mindennel egyetértetek, amit én most mondok, vagy a többiek, amit mondtak, amiért imádkoztunk, mindennel egyetértetek, de a szívetekben valójában félelem és rettegés van. Hogy mi lesz, ha az Úr esetleg engem választ? Mi lesz, ha az Úr esetleg engem akar majd használni? Félelem és rettegés. Mennyi mindentől lehet félni? Mennyi mindentől lehet rettegni akkor, amikor háborúról van szó? Amikor ellenségről van szó? A megaláztatástól, a veszteségektől, attól, hogy olyan helyzetbe fogok kerülni, amiben megszégyenülök. És már is gondolkodunk, hogy ha engem az Isten használni akarna az iskolában, az osztálytársaim vagy az iskolatársaim között, ha engem az Isten használni akarna a munkahelyemen, a munkatársaim között, ha engem az Isten használni akarna otthon, a településemen, a szomszédaim között, hány rettegés, meg félelem jön elő a szívünkbe ezzel kapcsolatban. Ott maradt 10 000 ember. Szerintetek ez a 10 000 nem félt és nem rettegett? Nekik nem jutottak az eszükbe ezek a kérdések, ezek a kockázatok? De igen, csak nekik volt válaszuk rá. Csak ők megküzdöttek ezzel, szembenéztek ezzel, és választ találtak rá. Ebben a korosztályban, amiben ti vagytok, az egyik legnagyobb félelem, amivel minden kamasz és fiatal felnőtt találkozik, ez az, hogy a korosztálya el fogja utasítani. Az igazodási kényszer. Hogy olyannak lenni, mint a többiek. Úgy gondolkodni, mint a többiek. Úgy cselekedni, belesimulni a környezetbe. Ne vegyék észre, hogy én más vagyok, mert ki fognak kezdeni. Mert ellenségé fogok válni. És emiatt a félelem miatt a legtöbb kamasz olyan dolgokban is hajlandó igazodni a környezetéhez, a legtöbb fiatal olyan dolgokban is hajlandó igazodni a környezetéhez, amiben egyébként nem hisz. Végeztek egy nagyon érdekes kísérletet ezzel kapcsolatban, ez az S-féle csoportnyomás kísérlet, hogyha akartok, akkor nézzetek utána, ennek nagyon izgalmas a dolog. Arra szólt, kiválasztottak 7 fiatalt, illetve 8 fiatalt, ebből a 7-et beavattak ebbe a kísérletbe, egyet nem. Arról szólt a kísérlet, hogy behívták ezt az egy be nem avatottat, illetve mutattak 2 különböző hosszúságú ceruzát, az egyik rövidebb volt, a másik hosszú volt, és a beavatottaknak elmondták azt, hogy egy dolgot kérnek tőlük, hogy amikor rákérdeznek arra, hogy melyik a hosszabb a 2 közül, akkor a rövidebbre mondják azt, hogy az a hosszabb. És ott voltak ezek az emberek, odafordultak az első beavatotthoz, a kísérlet végzői, mutatták a 2 ceruzát, és megkérdezték, hogy melyik a hosszabb, és az első, a rövidebbre azt mondta, hogy ez a hosszabb. És az, aki nem volt beavatva, az teljesen döbbenten látta azt, hogy mit csinál az első. Mondták a másodiknak, melyik a hosszabb, és a rövidebbre mondta, hogy a hosszabb. És a már harmadiknak, és a negyediknek, és az összesnek, és amikor odaértek ahhoz, aki nem volt beavatva, tőle is megkérdezték, hogy melyik a hosszabb, és tudjátok, mit mondott ő? Hogy a rövidebb a hosszabb. Pedig látta, hogy ez nem így van. És tudjátok, miért mondta? Mert a többiek mindezt mondták. Mert a többiek mindezt mondták. És tudjátok, hányszor megcsináljátok ti ezt? Csak azért, hogy a többiek ne közösítsenek ki benneteket. Hogy a többiek ne gondolják azt, hogy ti furcsák vagytok.
hogy a többieknek az elismerését megnyerjétek. És tudjátok, mennyi mindenről lemondotok emiatt? És tudjátok, hogy ezzel gyakorlatilag hiteltelenné váltok az ő szemükben. Amikor a fiaim kamaszok lettek, 13-14 évesek, akkor erről beszéltünk. A gyerekek, most jön a legnehezebb időszak. Ha most kiálltok a hitetek mellett, és az értékeitek mellett, akkor a többiek ki fognak közösíteni. Nehéz lesz. De tudjátok azt, hogy ha ti következetesek lesztek az elejétől kezdve, 1-2 éven belül az összes többi fog hozzátok igazodni. Mert ti lesztek az egyetlenek, akik kiálltok a véleményetek mellett. Ti lesztek az egyetlenek, akik kiállnak az értékeitek mellett. És a furcsából példa lesz. A kiközösítettből követendő példa lesz majd. Sámuel a legkisebb élte ezt meg talán a legmarkánsabban, amikor ő bekerült ennyi idős korában egy új osztályba, akkor az osztály kikezdte. Igen, kikezdte. És kiközösítette. De nem ment velük. Nem vett részt azokban a dolgokban, csak mondta, hogy én ezt tartom helyesnek, ezt meg helytelennek. 2 év telt el, mindössze 2 év telt el, az osztálytársak kezdték a Sámuel véleményét kikérni. Sámuel, mit gondolsz ezekről a dolgokról? És erről és arról. És egy évvel ezelőtt osztálykirándulásra készültek, és voltak bizonyos kételjeink, úgyhogy Sámuellel ezt megbeszélve bementünk az osztályfőnökhöz, és mondtuk azt, hogy úgy néz ki, hogy Sámuel nem megy el erre a kirándulásra. És az osztályfőnök könyörgött. Ne csinálják ezt velem! A Sámuel az egyetlen, aki a jót képviseli az osztályban. Ő az igazodási pont a többiek számára. Ha nem köttök kompromisszumokat, ha nem mentek a többséggel, hanem kitartotok a hitetek mellett, vállaljátok az értékeiteket, élitek azokat minden helyzetben, 1-2 éven belül ti lesztek az igazodási pont. A ti hitetek és a ti értékrendetek fogja az ő gondolkodásukat meghatározni. És hányszor imádkozunk ezért, és aztán megyünk és igazodunk a többiekhez. Mert nem kezeltük le a félelmeinket. Az elutasítástól való félelmet. A mások véleményétől való félelmet. Tessék kiállni a hitetek mellett. Ne kössetek kompromisszumokat. Legyetek ti a példa, legyetek ti azok, akikhez más igazodhat. 22 000 ment haza, mert nem volt válasza. Mert nem gondolta végig. És az 1-4-es arányból tudjátok mi lett? 1-14-hez. Hát ez már jóval nagyobb együttműködést igényel az ellenségtől, hogy ezzel tudjunk valamit kezdeni. Na most már nem így kell beállítani őket, hanem 14-es sorba, és mindegyiket meg kell kérni arra, hogy várja meg a sorát, amíg az előzőt elintézem, és majd csak utána jöjjön, és körülbelül 3-anként szünetet fogunk beiktatni, mert azért fárasztó dolog a harcászat. Maradt összesen 10 000 ember. Maradt összesen 10 000 ember, és Isten azt mondja, hogy ez még mindig sok. Ez még mindig sok. 7. fejezet, 4. versétől így olvassuk, majd ezt mondta Gedeonnak az Úr, még ez a nép is sok. Vezesd le őket a vízhez, hadd tegyen próbára őket ott. Amelyikről azt mondom neked, hogy menjen veled, az menjen veled. De akiről azt mondom, hogy ne menjen veled, az nem menjen. Akkor levezette a népet a vízhez, az Úr pedig ezt mondta Gedeonnak, mindazokat, akik nyelvükkel nyaldossák a vizet, ahogyan a kutya nyaldossa, állíts külön, meg azokat is, akik letérdelve isznak. És azoknak a száma, akik kezüket a szájukhoz emelve szürcsöltek, 300 volt. A nép többi része letérdelve itta a vizet. Az Úr ezt mondta Gedeonnak, ezzel a 300 emberrel, akik szürcsölték, szabadítalak meg benneteket, és adom kezetekben mindjárt. A nép többi része pedig menjen haza. Nagyon érdekes próbát iktat be az Isten. Nagyon érdekes próbát, ennek a bizonyos vízivásnak a próbáját. A vízivás, a szomjúsággal való reagálás az egyik legalapvetőbb, legtermészetesebb emberi szükséglet. És 2 fajta vízivás van. Azt mondja az Isten, hogy ha valaki így iszik vizet,
akkor nem kérjük, ha valaki úgy iszik vizet, akkor kérjük. Tehát nem az a baj, hogy isznak vizet, az a kérdés, hogy hogyan isznak vizet. És ahhoz, hogy igazából megértsük ezt, meg kell, hogy mutassam nektek, hogy az egyik meg a másik hogyan itta a vizet. Vannak azok, akik letérdelve isszák a vizet, legyen ez a folyó itt előttem. Ez ezt jelenti, hogy letérdel ez az ember, és belehajol a vízbe, és így issza a vizet. A másik fajta, látjátok, fiatalság bajokkal jár. A másik pedig így issza a vizet, hogy legugol a folyó partjára, belemeríti a tenyerét, felemeli a szájához, és így iszik belőle. Harcászati szempontból óriási különbség van a kettő között. Óriási különbség van a kettő között, mert az, amelyik így issza a vizet, az vajon észrevennie, hogyha az ellenség közeledne? Vagy nézem, vagy vizet. Tehát egy váratlan támadásban egy abszolút kiszolgáltatott. Semmilyen módon nem tud reagálni erre, kész is vagyunk, őróla már csak múlt időben tudunk beszélni. De az, amelyik így issza a vizet, az állandóan tudja figyelni, hogy mi az, ami zajlik körülötte. Állandóan tetrekész. Állandóan kész van arra, hogy reagáljon, úgyhogy egy váratlan katonai helyzetben azonnal be tud lépni a feladatába, a szerepébe, és tudja, hogy mit csináljon. De ami ennél izgalmasabb, és ez az, ami nekünk aktuális, az az, hogy melyik fajta vízivás milyen hozzáállást tükröz. Milyen hozzáállást tükröz. Az első fajta vízivás, ez azt jelenti, hogy amikor én vizet iszok, akkor számomra egyetlen dolog létezik csak. Mi az? Az, hogy én vizet iszok. Semmi mással nem foglalkozok, csak az én szükségletemnek a betöltésével. A viselkedésemet, a pozíciómat, a gondolkodásomat, mindent az határoz meg, hogy én betöltöm a saját szükségleteimet. Amelyik pedig így issza a vizet, az mit tükröz? Szomjas vagyok, vizet iszok, de én elsősorban harcos vagyok. És úgy töltöm be a szükségletemet, hogy ez az én harcosságom, ez megmarad. Én az Isten katonája vagyok akkor is, amikor vizet iszok. Nem hivatalból, hanem szívből vagyok katona. A viselkedésem, a gondolkodásmódom át van rendezve, és ehhez van igazodva. Na, kedveseim, ki hogy iszik vizet? Pohárba, mondja a kislányom, nagyon aranyos vagy. Ki hogy iszik vizet? Tessék végig gondolni, hogy a szükségleteitek határozzák meg azt, ahogy viselkedtek és amivel foglalkoztok, vagy az, hogy ti az Isten katonái vagytok. Hogy isztok vizet? A 10 000-ből 300 volt olyan, amelyik úgy itta a vizet, ahogy az egy harcoshoz méltó. Mindössze 300. 32 000-től indultunk. 32 000-től indultunk. Első szűrőbe 200 000-ből mindössze 32 000 jött el. Kevesebb, mint 20%. A második lépcsőben 22 000 hazament, mert a félelmeire és a rettegéseire nem volt válasza. Harmadik lépcsőben a 10 000-ből 9700 esett ki, mert úgy itta a vizet, hogy a saját szükségletei voltak mindenek fölött a meghatározók az ő pozíciójában. És mindössze 300 maradt. Mindössze 300 maradt, aki ott volt. De tudjátok, mi vált erre a 300-ra? Erre a 300-ra az várt, hogy úgy tapasztalták meg Isten hatalmát, mint soha azelőtt. Hogy olyan módon látták az Isten cselekedni, mint soha azelőtt. Az Isten rendkívüli harcra hívta őket, nem kardokat adott nekik, hanem azt mondta, hogy nem is kell kard, igazából nem kard.
Korsó, meg fákja. Ez kell összesen. Fákját a korsó alá, adott időbe, adott jelre, mindenki oda megy, összetöri a korsót, felrobbantja a fákját az Úrért és Gedeonért kiáltással, és az Isten összezavarta az ellenséget, és az ellenség önmagát kaszabolta le. Önmagát semmisítette meg, gyakorlatilag. És ez a 300 ember olyan módon látta az Isten cselekedni, amit elképzelni nem tudott odáig, hogy az Isten mire képes és mire alkalmas. Tudjátok, a rendkívüli Isten élmények, az Isten hatalmának a rendkívüli megtapasztalása azoknak van eltéve, akik a 300 közé tartoznak. Akik a 300 közé tartoznak. Akik hajlandók otthagyni az ő hétköznapi életüket, hogy beálljanak az Isten seregébe. Akik hajlandók szembenézni a félelmeikkel és a rettegéseikkel, és megválaszolni azokat. Akik megtanulják a szükségleteiket alárendelni annak, hogy ők az Isten katonái, és ott tudnak lenni a 300-ban. Ők azok, akik az Istent úgy fogják megtapasztalni, ahogy arról mi csak álmodunk a legtöbbször a hétköznapjainkban. A misszió parancsban Isten azt mondja, Jézus így búcsúzik el az övéitől, nékem adatot minden hatalom menjen és földön. Menjetek el azért, tegyetek tanítvánnyá minden népeket, megkeresztelve őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek a nevében. Tanítva őket mind arra, hogy megtegyék azt, amit én parancsoltam nektek. És íme, én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Na, amilyenek mi vagyunk, fogjuk ezt az utolsó ígéretet, és leválasztjuk a nagy küldetéstől. És marad annyi, hogy íme az Úr velem van minden napon a világ végezetéig. Csak ez az ígéret mihez kötődik? A küldetéshez. Azt, hogy az Isten velem van minden napon az ő hatalmával, ezt azok fogják megtapasztalni igazából és valóságosan, akik ott vannak a 300 között. Akik ott vannak a 300 között. Fiatal emberek és fiatal hercegnők, lovagnak készülő urak, és hercegnők méltóságával élő lányok. Az Isten megtapasztalása a 300-é. A kegyelem mindenkit megtart, de az Isten megtapasztalása az azoké, akik ott vannak, ahol az Isten cselekedni szándékozik. Hihetetlen, szokatlan, Istent megtapasztaló módon élni keresztény életet, amely kihívás a körülöttünk lévő világ számára, ezt a 300-nak lehet. Szükségem lenne 300 emberre. Szükségem lenne 300 emberre. Szükségem lenne 300 emberre, akik hajlandók otthagyni az ő hétköznapi életüket, és beállni az Úr seregébe. Nyugodtan, aki úgy érzi, hogy jön, tartsa fel a kezét. Nyugodtan, most lehet. Szükségem lenne 300 emberre, akik hajlandók megküzdeni a félelmeikkel, meg a rettegéseikkel, és megtalálni a választ az Isten igéjéből és az Istennel való kapcsolatból, hogy ne igazodók legyenek, hanem kitartók, az Istenben stabilan megállók. Szükségem lenne 300 emberre. Szükségem lenne 300 emberre, aki egy pillanatra nem feledkezik meg arról, hogy ő az Úr katonája, az Istennek a harcosa. És hajlandó a szükségleteire úgy gondolni, mint amelyek be lesznek töltve a Jézus Krisztusban, de nem a szükségleteiről gondolkodik, hanem arra, hogy ő az Istennek a harcosa. Szükségem lenne 300 emberre. Mennyivel több kéz van, mint az elején. Ez volt az én imádságom. Ez volt az én imádságom, értetek? És szeretném, hogyha most így imádkoznánk. Szeretném, hogyha így imádkoznánk, hogy ez a kézfelemelés, még nem, majd szólok, még nem. Hogy ez a kézfelemelés, ez ugye nem a csoportnyomás volt. Ugye nem azért emelted fel a kezedet, mert a másik is, és ő is ugyanabból a gyülekezetből van, mint te. És amikor hazamentek, akkor azt fogja mondani, hogy én felemeltem a kezemet, de ő nem. Ugye nem ezért emelted fel a kezedet, hanem azért, mert megértetted,
hogy az Úr szemei szerte járják a földet, és keresi azokat, akik teljes szívvel ragaszkodnak hozzá, hogy megmutassa rajtuk az ő hatalmát. Ugye azért emelted a kezedet fel, mert elhitted azt, hogy te vagy a válasz, hogy abban a közösségben, abban az iskolában, azon a munkahelyen, azon a településen te leszel az, akin keresztül az Isten embereket fog megmenteni, akiken keresztül az Isten szolgálatokat fog elindítani, és olyan módon fogja megmutatni a hatalmát, ahogy azt még azodáig nem látta a környezeted. Ugye ezért emelted fel a kezedet. Mert a szívedben elhitted. És akarod ezt élni, hogy hogyan fogja megcsinálni az Isten. Ez az ő titka. De rajtad már nem múlik. Te már ott leszel. Az iskola misszióban minden évben, most már második évvel túl vagyunk egy táboroztatáson, tegnap utaltam rá, 240 gyereket táboroztatunk. Ennek a táboroztatásnak az egyik sajátja, hogy a gyerekeket beosztjuk 10 fős rajokba, és így rajonként mozgatjuk őket. Ezeket a 10 fős rajokat mi ifjúságunknak a tagjai vezetik. 17-18 éves gyerekek. Soha az életben nem foglalkoztak kicsikkel. 6-tól 14 éves korig vannak ebben a táborban a gyerekek. Soha nem foglalkoztak velük. Nem tanultak pedagógiát, nem tanultak pszichológiát. Nincs tapasztalatuk. És azt mondták, hogy ott akarok lenni a 300 között. És végigcsinálták ezt a hetet. És azok a pedagógusok, akik az iskolának a pedagógusai voltak, figyelték ezeket a gyerekeket. És tudjátok, mit mondtak a hétvégén? Azt mondták, hogy Gyuri, ezek a fiatalok megszégyenítettek bennünket. Úgy bánnak a gyerekekkel, mint amit mi 30 éves pedagógiai tapasztalattal nem tudunk megcsinálni. Mert az iskola hírhedten rossz gyereke ott volt ebben a táborban. Mindenki tartott tőle, az összes pedagógus, kezelhetetlen, nem tudunk vele mit csinálni. Megváltoztatom a nevét, nevezzük Karcsinak, és mondták, hogy Karcsival mi nem tudunk semmit csinálni. A ti fiaitok, most nem vér szerinti, hanem ezek a gyerekek, 16-17 évesek. Amikor ez a Karcsi csinálta a fesztivált, oda mentek hozzá, belenéztek a szemébe, és azt mondták neki, hogy Karcsi, te most oda mész a sarokba, és ott maradsz addig, amíg le nem higgad a fejed. És majd utána szólunk neked, hogy visszajöhetsz és csatlakozhatsz a programhoz. És azt mondta a tanár, és a döbbenet az volt, hogy Karcsi oda ment a sarokba. Én ezt nem tudtam elérni. Mert az Isten hatalmának a megtapasztalása és tükrözése azoknak van eltéve, akik ott vannak a 300 között. Akik nem azon gondolkodnak, hogy ó, én még nem csináltam ilyet, meg más jobban tudja, meg mit tudom én, hanem elhiszik, hogy ők lesznek az Isten eszközei. Ezért ott hagyják a közönségest, és belépnek a rendkívülibe, és kezelik a félelmeiket, és alárendelik a szükségleteiket a küldetésüknek, és megtapasztalják az Istent. Olyan módon, amilyenre példa addig nem volt még. Na most szeretném, hogyha imádkoznánk. És most szeretném hívni az én lelkésztestvéremet, hogy gyertek, legyetek szívesek ide hozzám, ide föl. És szeretnénk így imádkozni értetek. Tudjátok, én haza fogok menni. 300-an jönnek velem, mert felemeltétek a kezeteket. Persze ez vicc volt, de ti és ők itt fogtok maradni. És legyen ez az imádság most. Az Úr előtt való odaszánásnak az imádság. A ti részletekről is, meg az ő részükről is. Ők azt vállalják, hogy példák lesznek számotokra abban, hogy mint Gedeon vezessék ezt a rendkívüli küldetést, amiben az Isten az ő hatalmát akarja megmutatni ezekben a városokban, ebben az országban, ebben a nemzetben, itt és most. És akik fel fognak állni, hogy ezek a lelkészek imádkozzanak értük, azok pedig azt vállalják, hogy én a 300 közé tartozom. Én így akarok gondolkodni, így akarok élni, és így akarok eszköz lenni az Istennek a kezébe. Úgyhogy arra kérlek most benneteket, hogy aki megértve ezt az üzenetet, az egész hétvégének az üzenetét, de ma délelőtt is az üzenetét, azt mondja, hogy Uram, én a 300 között akarok lenni. Ott van a helyem. Az legyen szíves, álljon fel, hogy így tudjunk imádkozni.
szüksége van a 300 emberre. Mindenható Istenünk, magasztalunk téged azért, mert minket, kicsiket akarsz kiválasztani azért, hogy a te hatalmas erődet meg tud mutatni rajtunk keresztül. Úr Jézus Krisztus, hálát adunk azokért, akik most felálltak, akik, Uram, vállalni akarják azt, hogy követnek téged, bármire is hívod őket. Úr Jézus Krisztus, köszönjük azt, hogy te meghaltál értünk, és köszönjük, Uram, azt, hogy te erőt adsz, a te feltámadásodnak erejét akarod adni, ami téged nem hagyott a halálba, és minket sem fog, Uram, ott hagyni. Köszönöm, Uram, azt, hogy felállhatunk, és kimondhatjuk azt, Uram, hogy az életnek akarunk élni, és nem a halálnak. És Uram, kérlek, áld meg ezeket a fiatalokat. Törzsd őket, Uram, a te lelkeddel, erősítsd meg őket. Uram, majd nekik győzelmet a harcaikban, amivel szembe fognak nézni mától vagy holnaptól kezdve. Kérlek, Uram, erősítsd őket. És Uram, add, hogy ez az elindulás, ez kitartó legyen, és valóban hasznosak legyenek, Uram, abban, amiben te használni akarod őket. Amen. Amen. Hálát adunk Istenünk azért, hogy az elmúlt órákban, napokban csodálatosan, sokféleképpen szóltál hozzánk, és köszönjük, hogy buzdítasz, bátorítasz minket arra, hogy hasznavehető szolgáid lehessünk ebben a világban. Uram, én is hálás vagyok azért, hogy ilyen vágy van az én szívemben, és köszönjük ezeket a fiatalokat, Uram, akiknek szívében ugyancsak ott van ez a szikra, ez a vágy, hogy változást hozzanak környezetükben. De ezért kérünk segítséget te tőled, Uram, hogy segíts Úr Jézus Krisztus azzal a bátorsággal, lelked erejével legyőzni minden félelmet, és a feltámadás erejével megmutatni, Úrunk, hogy egy csodálatos, hatalmas Istennek vagyunk a szolgái. Kérünk Istenünk, hogy a többiekben is munkálkodj, a szívekben, a miénkben is, és segíts Istenünk, hogy minden akadályt legyőzve valóban tudnánk nézni hitünk fejedelmére, az Úr Jézus Krisztusra. Köszönjük, hogy erre lehetőség van. Kérjük, hogy árasz ki kegyelmedet, lelkedet, a bátorság lelkét mindannyiunk szívébe továbbra is. Amen. Amen. Dicsőítünk Istenünk azért, mert győzelmes Úr is király vagy. Hálát adunk azért, mert mi a te szolgáid lehetünk. Az Urak Urának és királyok királyának a szolgája. Hálásak vagyunk, Uram, ezért a kiváltságért, ezért a megtiszteltetésért. És szégyeljük magunkat azért, hogy nagyon sokszor nem tudtuk ezt eléggé értékelni. Nagyon sokszor olyan hitványul álltunk hozzá ehhez a szolgálathoz, a te parancsolataidhoz, a tőled nyert küldetéstől, olyan hitetlenül láttuk a tőled jövő erőt és hatalmat, amelyet majd megtapasztalhatunk, és amely majd győzelemre visz bennünket. Uram, szeretnénk a te 300 katonádhoz tartozni, akik fölvállalunk téged, akik beállunk oda mögéd, és veled együtt merünk harcolni, mert tudjuk azt és hisszük azt, hogy nálad és általad van a mi győzelmünk. Hálát adunk Istenünk azért, hogy a te ígéreted a miénk lehet, és nem csak a miénk, Uram, hanem a mi gyermekeinké is, a következő nemzedéké is. Dicsérünk, Uram, azért, mert ma is cselekszel, és hálát adunk azért, mert a jövőben is cselekedni fogsz. Dicsérünk azért, Urunk, mert te nem változol meg. Tegnap, ma is mindörökké ugyanaz az Isten vagy. És amikor aggódva szemléljük a jövőt, és látjuk a világnak a romlását, és szemünk előtt van az a világ, amelyben élni fognak a mi gyermekeink. Köszönjük, hogy ígéretet vigasztal bennünket. Köszönjük, hogy lelked kiáradása ma is valóság. Köszönjük, hogy a te lelked ma is felemel. A te lelked ma is elküld. Köszönjük Istenünk azt, hogy a te erőddel ma is meg lehet élni a győzelmes katonának az életét. Köszönjük, Uram, hogyha már változik a világ, és egyre gonoszabb az ember, aki itt él ezen a földön. Dicsérjük azért, mert te nem változol, és téged hívhatunk segítségül, benned bízhatunk, és neked odaszánhatjuk az életünket, és úgy, ami elődeink az ébredések ideje alatt átélték a te hatalmat, a te dicsőséget. Uram, mi is erre vágyunk, hogy átéljük a te hatalmadat, hogy meglássuk, hogy ne az elődeink emlékeiből éljünk, hogy ne ezekről szóljanak a folyóiratokban a beszámolók, hanem arról szóljon, hogy mit teszel most, és mit cselekszel most, és mit fogsz tenni a jövőben. Uram, nagyon várunk arra, hogy megmutasd a te hatalmadat a mi életünkben. Uram, imádkozunk mindazokért, akik vezetők. Imádkozunk, Uram, segíts, hadd legyünk a magunk helyén, Józsuék, Uram, akik merjük megfújni a kürtöt. Kérjük, Uram, adj el nekünk bátorságot. Kérünk arra, vedd el a félelmeinket. Kérünk arra, vedd el a saját elképzeléseinket arra nézve, hogy hogyan kell győzelemre vezetni a te népedet.
és segíts, Uram, elvenni a Te álmodat, segíts elvenni a Te tervedet, segíts elvenni, Uram, a Te látásodat, hogy ne legyen bizonytalan a kürzengés, hogy ne legyen bizonytalan a vezetés, hogy ne vesszen el a nép, hogy ne pusztuljon el Te nagy és szent néped, Uram. Kérünk, emelj ilyen vezetőket, azok, akik már vezetők vagyunk, Uram. Kérünk, erősíts meg bennünket, kérünk, Uram, töltsd be a Te lelkeddel, és azok, akik ezután lesznek vezetők, Uram, akiket ezután fogsz kiemelni, innen, ezekből a fiatalokból, Uram, kérünk, erősítsd meg őket, hogy merjék megfújni a küldöt, hogy lássák a küldetést, hogy lássák a győzelmet, hogy lássanak Téged. Uram, imádkozunk ami népünkért, az erdélyi magyar baptista fiatalokért, Uram, kérünk, árazzánk a Te lelkedet, és add, hogy harcosok legyünk most, amikor elmegyünk innen a mi otthonaink felé, elmegyünk vissza a mi családunkba, a mi otthonunkba, ahol lehet, hogy sokan vannak olyanok, akik még nem ismernek Téged. Visszamegyünk az iskolába, a munkahelyünkre, ahol olyan emberek vesznek körül bennünket, akik hitetlenül élik az életünket. Uram, segíts, hogy harcosaid legyünk. Uram, égesd bele a szívünkbe a Te üzenetedet, a Te igédet, és kérünk, Uram, hogy mindahhoz, ami eldőlt a szívünkben, mindahhoz a vágyhoz, ami megszületett bennünk, Uram, kérjük a Te lelkednek az erejét. Uram, nélküled nem tudjuk ezt megtenni, de kérjük a Te erődet, kérjünk, jöjj, és hogy megtapasztaljuk, hogy igen, veled együtt lehetséges ez, lehetséges a változás, lehetséges a szabadulás, és lehetőség van arra a csodának a megtapasztalására, hogy Te fölhasználhatsz bennünk a Te szolgálatodban. Dicsérünk és magasztalunk ezért Téged, Urunk. Amen. Mindenható Isten, nem egymás előtt álltunk fel, hanem Te előtted. És nem egymásnak imádkozunk, hanem hozzád. És nem egymásnak akarjuk elmondani azt, ami a szívünkben van, hanem neked. Hogy Uram, érted és csak érted. Ott hagytuk a hétköznapit, hogy beálljunk az Istennek a seregébe. És érted és csak érted. Végre megszólítjuk a mi félelmeinket. És nem azoknak a rabjai vagyunk, hisz nem a félelemnek a lelkét kaptuk, hanem az erőnek, a szeretetnek és a józanságnak a lelkét. És elhisszük azt, hogy minden szükségletünket betöltöd a Krisztus Jézusban. És mi szabadok vagyunk ott lenni, ahol akarod, hogy legyünk. És elhisszük azt, hogy az Isten katonájaként csodák várnak ránk. Mert nagy Isten vagy, élő Isten vagy, mindenek fölött való vagy. Aki, amit elhatározott, azt véghez is viszi. Nem csak a múltban, hanem a jövőben is. Istenem, imádkozom, hogy a mi elhatározásunk mellé, a mi odaszánásunk mellé adj nekünk álmokat. Adj nekünk hozzád méltó nagy álmokat. Hogy fog megváltozni az az osztály, amelyikben benne vagyunk. Az az iskola, az a munkahely, az a település, az a gyülekezet. És mi ezeknek az álmoknak a szolgálói akarunk lenni, mert ezek az álmok az Isten álmai. A mindenható Istennek az álmai. És reménységgel nézünk előre. És alig várjuk azt, hogy megtapasztaljuk, hogy az Isten már ott van, ahova mi menni készülünk. Áldott legyen a Te neved mindenért a mi Urunk Jézus Krisztusban, a lélek által. Amen. Amen. Gyertek, maradjunk így állva, és dicsérjük az Urat együtt egy énekkel.